A mai Magyarország kellős közepén, a Duna jobb partján, a mezőföld keleti szélén fekvő Dunaföldvár mindig fontos átkelőhelynek számított az Alföld és a Dunántúl között. A beszédes József híd máig fontos közlekedési csomóponttá teszi. A város már az Árpádok idején bencés apátsággal büszkélkedhetett. A Mohácsi csata után Szulejmán szultán itt fogadta Buda város tanácsát, hogy átvegye tőlük a város kulcsait. Ekkor már állt a város jelképe a csonkatorony. A török kiűzése után főleg rácokat és németeket telepítettek a dunai átkelőhöz, amelynek birtoklásáért a Rákóczi szabadságharc idején kemény harcokat vívtak Vakbottyán kuruc vitézei. A 18-19. Században épültek a város templomai, 1904-ben pedig a díszes városháza. Dunaföldvár a gőzhajók 1830-as megjelenése után fontos kikötő lett. Kulturális élete is megélénkült, Petőfi is megfordult itt vándorszínész korában. A költő 1841. szeptemberében járt először Dunaföldváron, 4 évvel később, 1845. szeptemberében a Borjádi szüretre igyekezvén került ismét Dunaföldvárra, ahol a Szeretőm Nyalka gyerek című népies dallal ünnepelte meg az átkelést a Dunán. A szeretőm nyalka gyerek, alája termett a nyereg. Ha viszi a paripája, gyönyörűség nézni rája. Gyakran látogat meg engem, most is amott jön a lelkem, úgy megvágtat paripája, a 4 körmét majd elhányja. Öreg bíró lánya, szívem, mit kukucskálsz olyan igen? Mit lesed a szeretőmet? Úgysem szeret ám ő téged. Szállj le kincsem a nyeregből, vedd ki lábad a kengyelből, erezd meg a terhelődet, öleld meg a szeretődet. Istenem, bever a szíved, mert itt van az enyém mellett. Szíved az én kincses ládám, 3 faluért sem adnám. Mulattató, nevettető, ha összejön 2 szerető, elbeszélnek végetlenül, maguk sem tudják, hogy miről. Jaj, de mi zaj van odakint? Hát bizott a lovad nyerít, hogy elfeledkeztünk róla, Isten bűnünkül ne rója. Jól tartottad a lovadat, de már föl is kantároztad. Még egy csókot. Itt az orcám, Isten hozzád, kedves rózsám. Kedves rózsám, Isten hozzád, adjon Isten aranyzablát. Aranyzablát a lovadnak, aranyos kedvet magadnak.